A madac úszik fel a folyón, dacolva az árral, küzdve minden perccel a vízben kősziklákkal. Csak egy vágy hajtja mindig előre abba a vízbe, hol fogant az őse. Sorsa is kőkemény, mint a szikla, mely útját gyakran állja. De a lazac kénytelen küzdeni, főleg akkor, ha célba akar érni. Mikor megpihenne, csak nehezül sorsa, zúgó áll előtte, hömpölyög a habja. Most kell ugrani jó nagyot előre, mert medve karma hasít a bőrébe. Sikos teste lett élete mecsvára. Lazac szerencse kísérte útjára. Mikor megnyugszik a víz, elülnek habjai, hogy sugár fényében jő el a pillanat, ha a szerelem neszebb bugyog a víz alatt. Rövid napok voltak, már lefelé úszott. Megtette mind azt, mit egy lazac tudott. Elérte a tengert, a végtelen vizet, itt érzi igazán a hal életet. Cápa foga csattan nagyot harapva, a lazac életét végleg kiadva. De ikrája megmaradt pataknak vizében. Életet adva, hogy sarja szülessen, a folyót keresve, hosszú útra kelve. Folyton csak úszni, mindig előre. Ebből is látszik, hogy küzdelmes az élet, amit nem csak a lazac, de az ember is megél.